Csapó. A lábaidat zábolta, ma vagyok mindjárt megdőni, lefektel, várjál, engedd el, engedd el. Valami csorog a bokáján. Figyeld a! Azért ez szétvágta a levegőt! Szétvágta a levegőt! Hangroppanás! Azért már nyugtátok a dolgot. Valamit mormol, csak nem lehetett érteni, mert a golyói a szájába volt. Meg már nem lesz találja. Ja, kár volt erre elbaszni 3 kilót. Elengedte a kötelet. Jó, hogy nem jött le a feje így. Tudjátok mi? Ez a példányban. Bázzeg! A pápa is azért csinál így, hogy ugyanezt mutatja, csak 10 nyelven.